Emlékszel rá, tegnap ezt kibontottátok, Boris. Nem nyomja, keressünk többet. Kacsát is te, háp-hápot is tedd bele a kosárba. Tedd a kosárkába a háp-hápot. Tedd a kosárkába. Gyere, keressünk még. Nézd oda, oda nézd. Nézd, mi van a virágnak. Jaj, nyúl! Az, rájött a lényegére. Na ezt videózd fel, akkor inkább. Hát azt csinálom. Holnap is ezt csináljuk, jó, Boris? Milyen kötelesek, tudom, rakja be a kosárba. Hol van még? Hol van? Figyelj, Boris! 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 Lábad elé, figyelj. Tojás! Ó. Nyuszi hozta! Mi van nekem? Lassan üríteni kell. Boris! Boris! Boris, hol a háp-háp? Ja, várj egy Boris is. Kell egy nagy kosár. A tankát. Előbb gyűjtsd be az összeset, azt majd utána egyéb. Hozzá egy műanyag tálat. Ez otthon Pesten. Nézd, Boris, mi van itt még? Nézd csak! Ott. És aztán még... Hó, ezt össze kell gyűjteni, Boris. Várjál, picit fog menni. Fog menni, picit ebből átszórunk. És itt a kosárkkal gyűjtheted a többit. Jó, ezt majd mindjárt visszaadja mami, Az jó? most a mami, ezt máshova lerakja, azt újra szed. Nézd, ebbe... Szedd csak össze, gyűjts csak tovább. No hát, de miért jó szeme? Tojás, így. Tedd bele a kosárkába. Oda a kosárba tedd bele. Hát a másik. Oda rakjam le a kosarat? Meguntam már. Enni már. Ó, hát itt még van egy csomó minden. Hát még arra fele el sem mentünk, mondom, hogy... Oda kell beletenni. Mi az, nyúl? Nyuszi. Én helyett tudnék tovább menni. Tüskés a jaj. Jaj, ez a jó, jaj. De jó, hogy volt rajta csapá. Vajon tudja ki? Ó, pici tojás! Pici tojás! Jaj, az még ilyen pici, aztán a szét. Rakd bele a kosárba a kis tojás. Csip. De fényképet is csináljunk. Nem esszük most még, meg rakd a